Hellóztok, én Dominik vagyok, és, és, ja, Dominik vagyok. Szerintem én kezdek is itt valamelyet. Bocsi, hogyha nem fogok nagyon sokat beszélni. Írjátok le kommentben, hogy mit várnátok tőlem szívesen, mit akarjátok, hogy csináljak. Mit tudom én, Fortnite, ez, Minecraft, vagy, mit tudom én, Brawl Stars, Roblox, Mortal Kombat. Írjatok nyugodtan, azt csövi. Megnézem, hogy meg tudom valósítani. Hogyha fölnéztek a nagyon régi csatornámra, a Gacsó Dominik régi csatornájára, rákerestek, akkor ott csak shortsok vannak, ott egyáltalán nem találtok videót. Nem. Tőcsima. Epic contact me. Nem, szart. Remélem a YouTube nem fog betiltani. No. Annyit ennek a reklámnak. Itt vagyok. Tudom, hogy ez nem az eredeti Minecraft, meg ilyesmi, de nem. Jó napot kívánok! Kicsit csokkolom. Au. Várjatok! Nézzek! Ja, csak a Lauráért jöttek. Tessék? Epic contact. Ja! Nem fogok fulladni a gecibe. Kezdjünk is. Vágjuk a fát. Ennyi elég lesz. Szép! És ki akar? Valaki árulja már, ki akar? Elfogyott a tárhelyed. Akkor nem Minecraftozunk, hanem nem Brawl Stars. Kíváncsi vagytok erre, vagy erre, írjátok le, hogy Stunt Bike Extreme vagy Extreme Car Driving.
De engem most... Mi ez? Wixted Big Bag. Standard Big Bike Extreme ezek. Stand. Ja, amúgy itt vagyok. Sok képzeljétek el, hogy ebbe az udvarba itt van egy nagyon szép lány. Akit én szeretek. Hülye vagyok. Bocsánat a hangos. Elérteszem. Képzeljétek el. Lesz majd egy Xboxom. És akkor onnan tudok felvenni nektek videót. Hol van már? Mi ez a fors?